Ez itt a 10TV4. Ezzel a hajóval kezdődött a Star Wars, ami az egyik kedvenc LEGO témám, szóval úgy gondoltam, hogy szóljon erről az első videó ezen a csatornán. Ebben a videóban a 75376-os számú 10TV4 midi űrhajó készletet fogom nektek bemutatni, amit a LEGO nemrég 2025. decemberében vont ki a gyártásból. A videó végére kiderül, hogy érdemes-e még beszerezni ezt a készletet. Ez a hajó a legelső űrhajó az egész Star Wars univerzumból, amit a szerencsések 1977-ben láthattak a mozikban az első filmnyitó jelenetében. A filmmodellt Colin Cantwell tervezte az 1970-es évek elején. Első körben ez lett volna a Millennium Falcon, de George Lucas szerint túlságosan hasonlított a Space 1999 sorozat Eagle nevű hajójára, ami akkoriban nagyon népszerű volt. Emiatt kapott az Industrial Light and Magic csapata 4 hetet egy teljesen új dizájn megalkotására, így született meg egyébként a Millennium Falcon mára ikonikussá vált alakja. Az eredeti Cantwell modell pedig némi átalakítással a 10TV4 lett. A háttértörténet után lássuk magát a készletet, ami a Mindy Starship Collection sorozat része, 654 alkatrészből áll, megépítve 32 cm hosszú és állvánnyal együtt 15 cm magas. Lássuk az építést, és utána megmutatom nektek a modell részleteit. Összességében az építés kellemes volt. Ketten raktuk össze nagyjából 1 óra alatt. A hajó testét, a motorblokk részeit és az állványt külön zacskókból, külön szekciónként lehet építeni, szóval párhuzamosan is lehet haladni, közös programnak is kiváló 2 vagy akár 3 fővel is. A hajó vázának építésekor kerül be a hajó belsejébe Leia hercegnő, R2-D2 és C-3PO, mindhárman statfig formában. Ez a kis építés azt a jelenetet mutatja be, amikor Leia elrejti R2-ban a halálcsillag terveit. Később ezt teljesen eltakarjuk, és csak egy kis bontás után lehet újra hozzáférni. Az egyik menekülőkabin sem véletlenül hiányzik, azzal jutott el R2 és 3PO Tatooine-ra, és ez az egy kis részlet erre utal. A 11 hajtómű közül nem mindegyforma, nem ugyanazt kell 11-szer megépíteni, ez még érdekesebbé és filmhűbbé teszi a modellt. A készletben 10 matrica van, 1 darab matricaíven, 8 kerül a motorblokkra, 4 felülre és 4 darab alulra, 2 pedig a pilótafülke két oldalára. A statfigurákból álló jelenet megnézéséhez itt viszont le kell venni néhány panelt a hajótest elejéről. A hiányzó kabin pedig nem minden szögből látszik jól, és ha az útmutatónak megfelelően rakjuk össze és állítjuk ki a készletet, akkor könnyen elrejthetjük. Ez szerencsére viszonylag könnyen orvosolható, például a hiányzó kabin másik oldalra rakásával, vagy, hogyha fordítva rakjuk fel a készletet az állványra. Például így. És egyébként, ha már az állványról beszélünk, nyilván elegáns, de ha már raktál össze készletet ebből a sorozatból, akkor semmi meglepetést nem fog okozni. 2 darab Technic pinnel lehet rögzíteni a 10TV4 rá, alul pedig ott a nyomtatott névtábla, plusz egy 25. évfordulós plakettet is kapunk a készletben, amit az állványra rakhatunk. A Starship Collection lényege az, hogy a hajók egymás mellett élnek. Polcra tudjuk őket rakni, és ott is maradnak, ezek simán display készletek. Ha már van ilyen méretű hajód, a 10TV4 tökéletesen illeszkedik a sorba, méretben, stílusban és minőségben. A polcomon egyelőre az Executor és a Nebulon B mellett állítottam ki a 10TV4-t. Ezek korábbi készletek, jelezzétek kommentben, ha szeretnétek róluk hasonló bemutatókat látni. És látszik, hogy nagyon szépen összeillik, mind az állvány miatt, mind pedig a méretezés miatt ez a 3 készlet. És természetesen a későbbi készletekkel együtt is nagyon jól mutat. Szóval összegezzük a látottakat. A sziluett pontos, a 11 egyedi hajtómű lenyűgöző közelről, az easter eggek átgondoltak, és az egész nagyon jól néz ki a polcon.
különösen a többi Starship Collection készlettel együtt kiállítva. Szerintem egyébként ez a Starship Collection egyik legjobban sikerült darabja. Az egyetlen valódi kifogásom a készlettel kapcsolatban az a 10 darab matrica, nagyon nem szeretem őket felrakni, és egyébként is ezen az áron akár nyomtatott alkatrészek is elfértek volna. Különösen azért, mert mindegyik matricázott alkatrész egy sima plate elem, egy csempe, amire nagyon könnyen tud a Lego nyomtatni. És egyébként is, hogyha egy kicsit is ferdén rakjuk fel ezeket a matricákat, akkor az nagyon feltűnő, mivel például itt a motorblokk felső és alsó részén nagyon közel vannak egymáshoz, így nagyon látványos is lehet, hogyha ezeket egy picit is elrontjuk. Illetve idővel a matricák besárgulhatnak, leválhatnak, és valószínűleg majd csak drágán lehet őket pótolni, de egyébként is, mivel az egész készlet nagyrészt fehér elemekből áll, érdemes UV-sugárzástól távol tartani. Ha a nagyobb építési projekteket szeretitek, vagy nem kedvelitek a MIDI Starship vonalat a Star Wars témán belül, akkor hagyjátok ki. De egyébként összességében nagyon tudom ajánlani, ha ilyesmi méretű csillaghajókat gyűjtötök, illetve ha egy kompakt, a Star Wars történetének szempontjából meghatározó kiállítási darabot kerestek. Megvan már nektek a TenTV4 bármelyik kiadása? Vagy tetszik ez a készlet, és most tervezitek beszerezni? Írjátok meg kommentben, kíváncsi vagyok a véleményetekre. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha tetszett, amit láttál, iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következőkről sem. Ez a csatorna most indul, de bőven van még mit bemutatnom nektek, akár a Starship Collection vonalon, Star Wars témában, de egyéb témákban is. Jó építést kívánok nektek, találkozunk legközelebb, sziasztok!